Mourir, ce n'est pas mourir. Meghalni az nem meghalás. Mourir, c'est vivre une mutation. Meghalni az átélni az átváltozást. Une métamorphose. Metamorfózis. La mort n'existe pas. A halál nem létezik. Ce que nous appelons la mort, c'est un passage, une transformation. Amit halálnak nevezünk, az átlépés, átalakulás. Le passage d'un état à un autre. Egyfajta állapotból egy másik állapotba. Passage d'un étage à l'autre. Az egyik emeletről a másikra. D'un étage à l'autre, bien dans ce sens, ou bien dans ce sens. Akár olyan egyik emeletről a másikra, fölfelé vagy fölfelé. Selon que vous considériez la vie dans l'au-delà comme un ailleurs, bien comme un dedans. Az a kérdés, hogy az odaátot odaátra úgy tekintünk-e, mint odafönt, vagy odakint, vagy mint idebent. Saint Paul a une phrase très importante. Szent Pálnak van egy nagyon fontos mondata. La mort met un gain. Un gain, je gagne. Igen, a halál nyereség. A halál számomra nyereség. La mort met un gain. A halál számomra nyereség. Je n'ai rien à perdre, j'ai tout à gagner. Nincs semmi vesztenivalóm, csak nyerhetek. Ce pullover taché d'une tache d'huile. Ez az olajfolttal lecsöppentett, vagy olajjal lecsöppentett pulóver. Je suis gagnant. Ezzel nyertem. Vous allez me dire, ah, Igen? comment? Hogy? Dommage. Milyen kár? Non, je suis gagnant. Nem, nyertem. Ce qu'on perd à un niveau, on le gagne à un autre. Amit egyik szinten elvesztünk, azt megnyerik a másikon. J'ai dans ma chambre, dans mon bureau, un petit papier Az irodámban van egy kis kiírás, dans lequel est marqué 3 petites phrases. amin 3 mondat szerepel. Less is more, loss is gain, death is life. Je répète. Megismétlem. Less is more. Le moins est un plus. A kevesebb több. Loss is gain. Ce que je perds, je le gagne. Amit elvesztettem, azt megnyerem. And death, Nyereség. death is life. A halál az élet. C'est le paradoxe de l'existence. Ez a létezés paradoxona. Et c'est pour ça que, quoi qu'il arrive, Ezért bármi történjék, je suis content. boldog vagyok. Pas toujours. Nem mindig. Parce que quand je perds mon portefeuille ou mon passeport, Mert amikor elveszítem a tárcámat, vagy az útlevelemet, je suis pas content. akkor egyáltalán nem vagyok boldog. Mais Dieu me transmet un message. De Isten üzenetet ad át. Dieu opère un changement. Isten változást hoz. Et à partir de ça, quelque chose de nouveau commence à naître. És ebből valami új születhet. En d'autres termes, je suis toujours gagnant. Tehát más szavakkal mindig nyertes vagyok. Mais c'est pas toujours évident. Csak nem mindig egyértelmű. Et c'est pas toujours facile. És nem mindig könnyű. Voilà. Alors, j'ai élargi la question, Kicsit kitágítottam a kérdést, mais la vie est paradoxale. de az élet ilyen paradoxonos. C'est-à-dire que les Chinois ont compris ça. A kínaiak ezt jól megértették. Pour eux, vie et mort, c'est la même chose. Számukra élet és halál ugyanaz. Et ils ont raison. És igazuk van. D'un côté, c'est la vie. Egyik oldalon ott van az Et de élet, l'autre, c'est la mort. másik oldalon a halál. C'est la même réalité. Ugyanaz a valóság. Il faut réfléchir sur la mort, c'est très intéressant. Érdemes elgondolkozni a halálról. Nagyon érdekes. Quand mon livre paraîtra le mois prochain au Canada, A jövő hónapban Kanadában megjelenő könyvem, j'espère qu'il sera assez rapidement traduit en hongrois. remélem elég hamar
megjelenik magyar fordításban. C'est un de mes meilleurs livres. Ez az egyik legjobb könyvem. Voilà. J'ai une question. Oui. Nekem is van egy kérdésem. Existe-t-il le châtiment éternel? Létezik-e örök kárhozat? L'enfer. A pokol. L'enfer existe-t-il? Létezik-e a pokol? Il doit exister. Il doit exister Léteznie kell, comme une tragique possibilité. mint tragikus lehetőség. Si vous enlevez cette possibilité, vous enlevez la liberté humaine. Hogyha elveszitek ezt a lehetőséget, akkor megszűnik az emberi szabadság. Je ne puis pas dire oui si je ne peux pas dire non. Nem tudok igent mondani, ha nincs meg a lehetőségem, hogy nemet mondjak. L'enfer, c'est le non éternisé. A pokol az örökké való tartó nem. Non à Dieu, non aux autres, non à l'amour. Nem az Istenre, nem a szeretetre. Moi. Csak én. Culte du moi. Az én kultusz. Ego. Az ego. Celui qui n'a pas ouvert la coque de son ego, Aki nem nyitotta meg az egójának a kérgét, et qui a toute sa vie s'est tout entier fermé sur lui-même, és egész életében önmagába zárkózott, celui qui n'a jamais aimé dans sa vie, aki soha nem szeretett az életében. ça c'est l'enfer. Na ez a pokol, Éternisé. amely örökké valóságig tart. L'enfer n'est pas un endroit. A pokol nem hely. L'enfer, c'est moi, avec moi, avec moi, avec moi, avec moi. A pokol én, önmagammal. Moi. Csak én. Pour toujours moi. Örökké én. C'est ça l'enfer. Ez a pokol. C'est le moi clos sur lui-même. Az én, amikor önmagamba záródom. Il n'y a pas du feu en enfer. Nincs tűz a pokolban. Dieu ne met personne en enfer. Isten senkit sem taszít a pokolba. Il n'y a pas quelque chose qui s'appelle Dieu qui châtie. Dieu ne châtie jamais. Nincs olyan, hogy büntet az Isten. Isten sosem büntet. Il y a le choix tragique de l'homme qui refuse d'aimer. Hanem van az ember tragikus döntése, aki elutasítja a szeretetet. Hogy elutasítja, hogy szeressen. Mais la question que je pose est la suivante. De az én kérdésem a következő. Y a-t-il un seul être humain Van-e egyetlen emberi lény is dans toute l'histoire az egész világban, qui n'est jamais aimé? aki soha nem szeretett? Jamais. Soha. Hitler, Néron Hitler, Nero n'ont jamais aimé. soha nem szerettek. Je ne peux pas l'imaginer. Én ezt nem tudom elképzelni. Non, je ne peux pas l'imaginer. Nem tudom elképzelni. Que jamais dans une vie, il a aimé, il s'est ouvert. Hogy az élet során soha ne szeressen, ne nyíljon meg. Eh bien, moi je dis que s'il a ouvert un petit peu la coque de son ego, Azt mondom, hogy csak icipicit is kinyitotta az egójának de l'amour divin s'engouffrera akkor a szeretet en lui őben is, pour l'ouvrir, hogy kinyissa, l'ouvrir, jobban, egyre jobban kinyissa. l'ouvrir, jusqu'à ce qu'il soit envahi par l'amour de Dieu. Kinyissa egészen addig, amíg az Isten szeretete el nem árad benne. C'est ce qu'on appelle le purgatoire. Ezt nevezik tisztítóhely, tisztító tűznek. Le purgatoire, c'est le passage d'un être fermé sur lui-même, mais qui a laissé quand même un passage. A purgatórium az, amikor az az ember, aki ha nem is nyílt meg, de egy kicsi rést azért engedett, hogy áradjon a szeretet. Mais qui, pour arriver au ciel, doit avoir
cette âme complètement ouverte. De ahhoz, hogy ugye a mennyországba jusson, ahhoz egészen ki kell nyílni a lelkének. Le purgatoire, c'est ce passage. A purgatórium, a tisztítóhely, ez az átmenet. C'est pas un châtiment de Dieu. Nem Isten büntetése. C'est pas une facture à payer. Nem kifizetendő számla. C'est pas des péchés à expier. Nem bűnök, amiért vezekelni kell. C'est simplement une croissance à achever. Hanem befejezendő növekedés. Olyan növekedés, amit be kell fejezni. C'est ça le purgatoire. Ça a une signification. Ennek van jelentősége. Et c'est ça que j'appelle traduire dans un langage contemporain. És ez az, amikor azt mondom, hogy mai nyelvre kell lefordítani Des concepts anciens incompréhensibles. a már érthetetlen régi megfogalmazásokat. Ou inadmissibles. Vagy ami már azokat, amik elfogadhatatlanok. Que Dieu puisse torturer quelqu'un éternellement. Hogy Isten örökké valóságig kínozhasson valakit. Quel Seigneur! Et donc, il s'agit de repenser le mystère de l'au-delà autrement. Újra kell gondolni másképp az odalátot. Et ce que je dis de l'au-delà et de la mort, És amit az odaátról és a halálról mondok, je peux le dire de tous les autres articles de la foi chrétienne. az a keresztény hit minden más kérdéséről is elmondhatom. La foi est à repenser. A hitet újra kell gondolni. La foi est à reformuler. A hitet újra kell fogalmazni. La foi doit apporter un sens à la vie. A hitnek a feladata, hogy értelmet adjon az életnek.